A mai terekben az emberek elmennek egymás mellett, nincsenek kapcsolatok, nem néznek egymás szemébe. Így a reptéren is. A várakozó szürke tömeg lélektelen, de hogy az érkezők rendre előjönnek, kezd megjelenni az élet, az ott tébláboló emberekben is. A találkozások adnak értelmet, emberi minőséget ennek a szürke tömegnek, melyeket gyökereinkre támaszkodva jelenítünk meg a színpadon. Így szól az Ördögtétje Néptánc Együttes legújabb Találkozások címet viselő táncjátékának ajánló szövege. A következő percekben rövid ízelítőt láthatnak nézőink ebből az előadásból, majd stúdiónk vendége lesz az együttes vezetője, Bot József, és az ő jobb keze, Miklós Sándor.
Kedves nézőink, a továbbiakban a Találkozások című előadásról fogunk beszélgetni, és két vendégem van itt a stúdióban. Bot József, rendező koreográfus, szeretettel üdvözöllek, és az asszisztensed, Miklós Sándor, koreográfus asszisztens. Szervusztok, köszönöm szépen, hogy eljöttetek. Hogyan jött létre ez az előadás, és kezdjük el az alapötlettől. Ugye egy nagyon szép szöveget olvastam fel bevezetőként, még mielőtt a nézők megtekinthették volna ennek az előadásnak a bevezetőjét, hogy mennyire fontos a találkozás, mert akkor a szürke tömeg hirtelen átváltozik. Honnan pattant ki a szikra ehhez az alapötlethez? Pont történetesen repülőtéren pattant ki a szikra. Az asszonykámat vártam a fiammal, és beálltunk mi is a tömegbe, sorba. És ilyenkor persze, mivel szórakozik az ember, figyeli a többi embert, illám, amit csinálnak, hogy vannak. Teljesen kifejezéstelen arccal várt mindenki, de ezt mindenki tapasztalja a busz megálló bármilyen mai térben. És ahogy megjelentek az emberek, vagy ahogy megjelentek a hozzátartozók, úgy, mintha így megszínesedett volna egy-egy ember így, megélet volna, és nagyon, nagyon figyeltem azóta ezt a jelenséget, hát mindenhol, bárhol, bevásárlóközpontba, sorbaállás közben, morcképpel mindenki áll, de ahogy megjelenik valaki hozzátartozó, akkor mindjárt egy kicsit felengednek az emberek, minthogyha egy picit emberi élet meglátszana a mögött a szürke állat, mögött, amit talán kényszerül az emberre, vagy erre tanítják, hogy ezt tegye fel, ahhoz, hogy elfogadó társadalmi lény legyen. És hogyan lehet ezt az alapötletet átültetni egy táncjátékba? Erre nagyon kíváncsi vagyok, hogy ezt hogyan gyúrtátok át ahhoz, hogy egy igazi előadás legyen belőle, egy igazi táncelőadás? Hát az alapanyaggal most, az alapanyaggal azzal nincsen baj, maga a tánc, maga a tánc élmény az én szerintem az élet minden kicsi apró rezdülését ki tudja fejezni. Hát a lényeg azon a plusz, mindegy, Michelangelo is mondta, hogy a kőben benne van a szobor, csak éppen le kell venni a fölösleget, hát erről a fölöslegről volt szó, mint azért az kellett dolgozni. De hát azért nem mindegy, hogy milyen táncokat, milyen zenét válogattatok össze, szóval azért ez fontos volt. Hát igen, szerintem az ördögtörgye ezúttal se hazudtolta meg önmagát. Igazából autentikus folklórhoz nyúltunk. Nem próbáltunk táncínházat csinálni, nem próbáltunk más táncanyagokat, kortárs táncot, vagy bármilyen más technikákat behozni. Alapjában véve egy folklór műsorról van szó, tehát táncok, amelyek megjelennek, tehát eredeti táncanyagok. De ezentúl egy-egy történetet is elmesélünk ezekkel a táncanyagokkal. Különösebben nincsen jelentősége annak, hogy melyik történetnek, melyik táncanyagot találtuk, ahogy jött, és amelyeket úgy gondoltuk, hogy jobban megfelelne, azokat párosítottuk össze a történetekkel. A táncanyagok pedig eleve léteztek, tehát hogy ezeket a táncanyagokat éppen tanultuk a táncegyüttesbe, akkor úgy gondoltuk, hogy a meglévő táncanyagokból állítsunk össze kisebb etüdöket, és akkor azt fűzzük össze, és adjunk neki egy ilyen alaptörténetet. Tehát megvolt a forma, megkerült hozzá a tartalom, és mennyit dolgoztatok ahhoz, hogy egy egységes egészé álljon össze ez az előadás? Hát a teljes munkát azt igazán lehet felmérni, mert vannak táncok, amikkel már két és fél, három éve foglalkozunk, de nem csak azzal foglalkoztunk, tehát azért hozzá kellett tanítani, tanulni új anyagokat is. Hát ilyen két éves munkát azért lehet mondani annak az eredménye. De effektív maga a műsor összeállítása, meg hát az egy olyan egy tanévnyi. Hát körülbelül igen. Egy tanévnyi idő. A nehezebb része az, már bele is vágok, hogyha már erre kérdeztél rá, hogy nehezebb része összeszervezni az embereket, hogy azt a programot időben összeállítani, a felkészülés programját, és valahogy úgy motiválni a tánccsoport tagjait, hogy részt is vegyenek rajta, mert persze mindenkinek ez csak a szórakozás. És a,
hogy mondjam, hogyha valamit akarunk nagyobbat alkotni, akkor azért meg kell dolgozni arra idő kell. Tehát oda komoly próbafolyamat kell, és akkor itt már is kérdezem a koreográfus asszisztenst, hogy mennyit kellett próbálni, hányszor kellett újra venni bizonyos dolgokat, amíg úgy néztek ki, ahogy ki kell néznie a színpadon, ugyebár. Hát rengeteget, tehát igazából két csoportnak a munkájáról beszélgetünk, a kezdőknek és a haladóknak a táncanyagával. Hát minden próbán gyakorlatilag ez ment. És az utóbbi egy hét pedig azt hiszem egy teljes intenzív hét volt minden este próbával, és úgy állt össze az előadás. De gondolom, hogy a csoportoknak is egy különleges élményt jelent az, hogy nem egy egyszerű összejövetelről van szó, hanem tényleg, ugye, ahogy Jócó is említette, egy valamit teremtettetek ott a csoporttal együtt. A végére ugranék a végeredményre. Nekem a legnagyobb élmény az a táncosainknak az arca volt, hogy befejeztük a műsort, ahogy mindenki sugárzott, hogy na, ezt megcsináltuk. Én akkor eszembe nem jutott a sok nehézség, hogy minek árán jött létre az egész, azt mondom, megérte, és még egyszer fognék bele. És akkor maradjunk még egy picit a rendezői koncepciónál. Itt a szövegben is, és a beszélgetésünkben is többször elhangzott a szürke, lélektelen tömeg, és valahogy egy ilyen milliót is, egy ilyen atmoszférát is képzeltél el, egy ilyen teljesen jellegtelen szürke hátteret, ami úgy megszínesedik, elkezd élni abban a pillanatban, amikor a találkozó emberek, a táncos emberek megtöltik azt a teret. Hát, teljesen jól látod. Lényeg az volt, hogy valami jellegtelennel indítsunk, egy olyan teret alakítsunk ki, ami bárhol meg lehet, akár repülőtéren is, de nem kifejezetten. Hogy egy kicsit a mai környezetbe helyezzük ezt a táncot, táncolást, tánc örömét. Igazából az embernek a lényegéről van szó, ami akármilyen térbe viszi el, attól még magával hordozza saját magát mindenki. És voltak apró meglepetések, ugye, előadás közben. Volt egy olyan pillanat, amikor megszólaltak a mobiltelefonok, és már a közönség nagy része fölháborodva ugrott volna föl a székről, hogy ki az a szemtelen, aki nem halkította le a telefonját, de, és akkor itt átadom a szót. Én egy kicsit tovább gondoltam ezeket az emberi találkozásokat, és próbáltam egy kicsit odafigyelni arra is, hogy igazából hogy találkozunk mi ezzel a népi kultúrával. Hát maga az ördögtérje is, ugye színpadon hogy találkozunk, vagy egyáltalán ahogy elmegyünk egy előadásra, ugye? Tehát a hétköznapok embere, ugye külön be kell mondani azt, hogy kapcsolják ki mobiltelefonjaikat. Hát ha rajtam múlott volna, akkor szerintem be kellett volna rakni egy blitzet is valahol az előadásba, hogy egy kicsit ébredjenek fel az emberek, hogy mennyire fontos odafigyelni erre a kulturális térre. És szerintem ezeket elfelejtjük, és nem igazán figyelünk oda az értékekre. És ezért például pont ezt egy olyan találkozást is meg akartam mutatni, hogy találkozunk a viselettel. Hogy öltözik fel egy ember egy viseletbe, hogy jelenik meg. Ugye, tehát hogy váltunk át a hétköznapiból az ünnepibe, mert hogy az egyszerű paraszti társadalomban is ugye a viselet az egy fontos kelék volt. Tehát természetesen nem úgy jártak a mezőre, mint ahogy jártak templomba vasárnap. És akkor ezt is egy kicsit mutassuk meg, hogy mi táncosok is, hogy találkozunk ezzel a kultúrával, hogy éljük meg. És szerintem ezért is próbáltuk összefűzni a hétköznapit a régivel, hogy egy kicsit lássuk, hogy hol vannak ezek az átfedések, és a mi életünkben is, hogy nyilvánul meg a tánc. És szerintem az egyik legnehezebb, legalábbis nekem az volt, hogy átlépjünk azon, amikor műkedvelő szintről, igenis a színpadon nem beszélhetünk műkedvelőről. Tehát ott maximumot kell adni, ott profiként kell viselkedni. És talán ez volt az egyik legnehezebb a csapatnak. Tehát, hogy elfogadja azt, hogy igen, most a színpad az egy a szent, ott meg kell csinálni mindent, úgy, ahogy mi kérünk.
és akkor nem csak vannak egy egyszerű táncrendet kell táncolni, hanem van egy koncepció, lesz, amiben bele kell illeszkedni, és akkor mindenkinek meg kell találnia a helyét abban a bizonyos rendezői koncepcióban, abban a koreográfiában. És ugye alá kell támasztani, valahogy meg kell kapja mindenki a saját lelkében azt a támasztékot, amire építheti azt a bizonyos táncot, azt a bizonyos szerepet, amiben éppen benne van. Plusz még emellett arra is oda kell figyelni, hogy amikor nem vagyok színpadon, akkor hogy viselkedek, mennyire zajongok, azért a térmikrofonok oldalról az ajokat teljesen beadják a közönségnek. Oda kell figyelni, hogy hiába táncolom a táncomat, beleállok a fénybe, de hogyha csak a lábam látszik, akkor nem látja a közönség. Tehát ez ilyen szempontból is egy kicsit kihívás volt a csapatnak, és remélem, hogy ezentúl még erre, hogy mondjam, még jobban oda tudunk figyelni. Most már többen fogják látni azt, hogy mi az értelme, hogy a próbákon miért nem elég csak félig megcsinálni valamit. Hát mindenképpen akkor a csapatnak az életében mérföldkőnek számít ezek szerint a találkozások. Hogyan tovább? Így a bemutató után megállja a helyét az előadás, csiszolni kell-e még rajta, elmentek-e turnézni vele? Milyen jövőt szántok a találkozásoknak? Csiszolás. Valahol olvastam, hogy az alkotók mindig arra vannak, a művészek és az alkotók arra vannak, az a legnagyobb problémájuk, hogy sose tudnak megelégedni azzal, amit alkottak. Úgyhogy szerintem ez minden alkotóval így van, amikor valami elkészül, akkor mindig azon gondolkozik, hogy még itt, még ott, hol lehetne még javítani ezen. A bejátszás alatt volt egy pár ötletem egyből, hopp, ezt másképp kell megoldjuk, úgyhogy ez egyfolytában él az emberben, szerintem ez így van jól. De hát végül is ez egy élő táncjáték, amit nyugodtan lehet csiszolni, mert nem veszel semmit az értékéből. Így van. Hát persze meg kell kapni a határt, hogy esetleg ne legyen egy másik előadás belőle. Fiúk, nagyon szépen köszönöm, hogy bent voltatok, és gratulálok az előadáshoz. Köszönöm. Köszönjük szépen. Köszönjük.